This is Bachata Podcast, all about bachata. Sziasztok, kedves bacsatások! Ismét jelentkezünk a Bachata Podcast egy újabb adásával. Én Cortés Sebastián vagyok. Sziasztok, én pedig Brunner Gábor Brumi. És arra gondoltunk, hogy ma beszélgetünk egy kicsit arról, hogy azon túl, hogy járunk bachata órákra, socialokra, fesztiválokra, valahogy ez az egész csapat egyszer csak elkezd egy közösségi érzést adni. És ezt a témát akarjuk egy kicsit körüljárni ma. Igen, ugyanis nagyon kevesen vagytok szerintem, akik belegondoltak abba, hogy ez nem csak egy tánc most már azért, hanem egy olyan közösségformáló programmá vált vagy alakul, ami viszont meghatározó, hogy egy egyes embereknek az életében. És picikét bemutatnánk azt, hogy nálunk ez hogyan is nézett ki annak idején, amikor elkezdtünk ezzel foglalkozni, akár ugye Szeb a versenytánc részével, meg a színház részével, elmondja, hogy az mennyire másabb közösség, ha másabb közösség. Én pedig ugye arra fogok beszélni, hogy régebben ez 10-15 évvel ezelőtt hogyan is nézett ki. Ja, úgyhogy igazából ez lesz a mai témánk. Mit látsz egyébként, ha visszagondolsz, hogy éppen a mostani munkáid kapcsán, hogy van különbség tánc műfajok között olyan értelemben, hogy annak milyen közössége van, hogy milyen embereket vonz be, és hogy a táncon kívül milyen kapcsolatba kerülnek egymással? Abszolút. Szeretném megkülönböztetni azt, amit ma látok magam körül attól, amiben én felnőttem a 90-es években. Most a társastáncról fogok beszélni kifejezetten. Akkor a 90-es években a társastánc kis túlzással, de mégis azt lehet mondani, hogy az egyeduralkodó táncműfaj volt, amit, bocsánat, hogy ilyen csúnyán beszélek, rekreációs táncként lehetett űzni. Alapvetően ez volt, ahova az emberek jártak, hogyha táncolni akartak. Ha belegondolsz, igazából akkor itt voltak ugye ezek a táncházak, nem? A táncház mozgalom az egy teljesen különálló dolog. Én azt gondolom, hogy egy másik réteget vonzott, az ugyanis a néptáncnak a tere. És az a mai napig abszolút egy élő dolog, és nagyon nagy hagyománya és nagyon nagy divatja van a táncház mozgalomnak, amely egyébként, ha jól emlékszem, valamikor a 70-es években indult, de ez egy másik társaság, hogy úgy mondjam. A társastánc a 90-es években tényleg szórakozni vágyó fiatalabb városi rétegnek volt a tánca, és éppen ezért, mivel nem nagyon volt konkurenciája, nagyon nagy volt a létszáma is. És aztán szépen a 2000-es évek elején betört a salsa első körben, az argentin tangó, aztán az olyan nem páros táncok is, mint akár a hastánc, a West Coast Swing. Elkezdett diversifikálódni a piac, ami viszont azt jelentette, hogy radikálisan lecsökkent a társastáncos órákra járó és társastáncos bulikra járó emberek száma. Ez nagyon meglátszódott a bulikon is, és a versenytánc közösségében is. Leginkább arról beszélnék, ami a 90-es években volt. Annak ellenére, hogy nagyon sokan voltunk, azt gondolom, hogy nem volt egy olyan átfogó közösségi érzés, mint amit én tapasztalok a latin táncban, a social táncokban, a szalszában, bacsatában, kizombában. De lehet, hogy egyszerűen csak az volt, hogy egy nagyon zárt közösségben voltam én. Az a táncklub, ahova én jártam, a Harmónia Táncklub, az egy nagyon erős közösséggel rendelkezett, voltak táboraink, voltak buljaink, voltak báljaink, és lehet, hogy ebből következően nem igényeltük azt, hogy kapcsolatot teremtsünk más táncklubok tagjaival, de lehet, hogy ez a kapcsolat nem is nagyon létezett. Volt egy-két olyan buli, ami klubközi buliként működött, és amelyek a mai napig működnek, a Szombatesti Láz, az Ötörajtea. Nem tudom, hogy ezeken a bulikon valóban mennyire keverednek a táncosok, vagy mennyire keveredtek akkor, mi nem nagyon. És éppen ezért nekem elég komoly meglepetés volt az a fajta nagy közösségi élmény, ami akkor ért, amikor elkezdtem bacsatázni. Viszont azt is hozzá kell tenni, hogy amikor te kezdtél bacsatázni, akkor az már egy nagyon-nagyon más közösség, mint ahogyan ez elindult egyébként az elején. 2004-5 környéke volt az első olyan buli, amire én emlékszem, hogy eljöttünk. Ugye hozzánk Németh Sanyi meg a Földi Anikó járt le tanítani, és akkor nem is tudom már melyik nap volt, vagy hétfő volt, vagy szerda, már nincsen meg, amikor még a Café Puerto volt a hajógyárin, ott volt szabadtéri buli, és az első ilyen echte budapesti buli, és ugye annak idején, ez a 2004-5-6-7 környéke, akkor még nem volt nagyon olyan, hogy tánciskolás buli. Legalábbis nagyon-nagyon-nagyon ritka volt. Ott voltak külön bulik, voltak helyszínek, és akkor oda lehetett menni táncolgatni, de nem nagyon vegyültél szerintem, legalábbis én úgy emlékszem, hogy nem nagyon vegyültél új tánciskolán kívüli emberekkel, hogy táncon kívül. Oké, fel kellett táncolni, vagy fel kellett téged táncolni, de hogy összességében nem volt az, hogy megismerkedjél más iskolákkal, ha csak nem a tanárod által belekeveredtél valami ilyesmibe.
Ugye azért ez most már egy picit más mederben zajlik. Most már sokkal több az olyan összekeveredés, ugye itt a közösségi médiával, csoportokkal, Facebook eseményekkel, ahol ugye megismered a másik iskolának is, vagy másik közösségnek is a tagjét, és akkor igazából lesz egy ilyen vegyes felvágottas történet. De ugye annak idején, amikor még a Silvo Play volt, amikor a Rio volt, amikor ez a Café Puerto volt, akkor nem nagyon voltak ezek a tánciskolás bulik. Tehát akkor nem az volt a jellemző, hogy minden tánciskolának volt tanfolyamai, meg egyébként hozzá köthető bulik. Talán itt a Bacsota indulása környékén jött elő talán 2008 körül, de most erre nem veszek még, vagy 2010, már nem is tudom pontosan, hogy mikor volt, amikor elkezdtek lenni olyan bulik, ami péntekenként vagy szombatonként tánciskolák kibérelték akár az Oktogonba, akár Roxiba, akár bárhol termeket, és akkor ott elkezdtek kifejezetten tánciskolás bulikat szervezni. És akkor oda viszont a tánciskolán belüli tanfolyamokról jöttek az emberek, és szépen úgy lehetett ismerkedni és alakítani egy közösséget. Szerintem az egy kicsit ilyen látszott történet volt, látszott kapcsolat volt, mert közösségi média hiányában nem nagyon kerested a másikat, hiszen nem találkoztál vele csak a tanfolyamaidon. Nagyon-nagyon-nagyon más volt a dinamika így a social média hiányában. Egy nagyon lényeges pontot érintettél kétszer is, amire én rá akartam kérdezni, mert azt mondtad, hogy ezeken a bulikon nem nagyon ismerkedtek az emberek olyan szinten, hogy az ismerkedés túllépjen az egyszeri táncokon, az egyszeri bulikon. Közben nekem az első és legfontosabb kérdésem, hogy ahhoz, hogy én közösségben érezzem magamat egy socialon, egy bacsata társaságban, fesztiválon, órákon, egyáltalán kell-e az, hogy a kapcsolódásunk túlmenjen időben és térben ezen a területen? Mert nekem az volt az elsődleges élményem, mondjuk az első Osztályt fesztiválomon, hogy ez itt egy nagy család, egy csomó olyan emberrel, akivel még csak meg se fogok ismerkedni, és nem is fogok soha többet beszélni. Nem is biztos, hogy bejelöljük egymást a social médiában. Szóval honnantól kezdve érzi az ember magát közösségben ezen a területen? Ennek szerintem két különböző pontja van. Egy, amikor táncolsz, és közben interakcióba kerülsz emberekkel, akár tánc által, akár megbeszélve a táncot, akár az előző buliról, akár a hétvégéről beszélve, stb. És a második része pedig az, hogy konkrétan fejlődnek ki olyan csoportok, akik megbeszélik egymás között, hogy na figyelj, csütörtökön a Thursdays előtt találkozzunk, menjünk együtt, vagy hétvégi buli van, és akkor előtte alapozzunk egy picit, vagy gyertek át hozzám, és akkor legyen egy ilyen kapcsolódás. Én ezt ketté venném. A bulikon belül a közösség kialakítása az az, hogy vele már táncoltam, és tudom, hogy jól vele táncolni, és még egyszer akarok vele táncolni. Amikor úgy alakítotok ki egy közösséget, hogy már van múltatok azzal kapcsolatosan, hogy már táncoltunk együtt, azon a bulin is együtt voltunk, azon a bulin is, ott kétszer táncoltunk, ott háromszor, és megvan egy alapkémia, mert már ismerjük egymást. A másik pedig az, hogy azok is alakítanak ki egy másik közösséget, egy nagyobb közösséget, egy hullámmal, nagyobb létszámmal, a közösségi média miatt beszélnek össze, hogy figyelj, találkozzunk, nem is tudom, menjünk el, vízipipázzunk egyet, ahol egyébként főként a tánc lesz előtérbe helyezve, arról fogunk főként beszélni, de kialakul szépen iskoláktól függetlenül egy közösség, aki utána elmegy viaferrátázni, elmegy gokartozni, elmegy ide, elmegy oda. Nyilván az első körben szerintem tanfolyami csoport lesz, tehát egyfajta ilyen lokális csoport. Utána viszont már minél több fesztiválon, vagy minél több akár wellness hétvégén tánctáborban veszel részt, ismerkedsz mindig meg egy-két olyan emberrel, akit beveszel ebbe a körbe, akinek egyébként amúgy nekem van még két ismerősöm, ők is jöhetnek, és akkor egy ilyen hálót alakítanak ki, és utána fog kialakulni ebből egy közösség, mint olyan, ahol megosztják egymással a névvedeiket, és egymásra találnak. Én ezt ennyire venném ketté. Mikor érzed te azt tanárként, vagy egyáltalán megérzed-e azt egy csoporton, egy tanfolyami csoporton, hogy elkezdenek lassan közösségi kovácsolódni? Mert nyilván az elején odaérkezik egy csomó ember, főleg egy kezdő tanfolyamon egy csomó bizonytalan ember, és aztán egyszer csak már valóban van egy csapat, egy társaság. Ez hogyan alakul ki szerinted, és te mennyire tudsz ebben részt venni, vagy tudod ezt támogatni? Hát most már szerintem egyre nehezebben, mivel hogy minél jobban nőnek a csoportok, minél több ember van benne, annál nehezebb egyébként ezt így kezelni. A régebben, amikor voltam Komáromba, Székesfehérváron, Tatabányán, amikor voltak óráim, akkor viszonylag könnyebb volt, mert már alapból majdnem, hogy közösségként jöttek el. Tehát majdnem, hogy már ismerősként jöttek el, és úgy kezdtek el táncolni. És akkor szépen ez a kör, amit mondtam, hogy mindig jön egy ember pluszba hozzá, még egy ember, az így szépen kialakult. Szerintem onnan lehet ezt nagyon érezni, amikor már nem csak egy olyan hobbiról beszélünk valakinél, hogy oké, eljön heti egyszer, és akkor táncikál, de egyébként semmi más. Onnan fogom érezni én tanárként, hogy a csoportom mondjuk mennyire aktív a csoporton kívül.
Most ugye nyilván a social media picikét megkönnyíti a helyzetünket, mert azért látjuk azt, hogy posztolgatnak, küldözgetnek egymásnak képeket, videókat, vagy éppen a tanfolyami csoportban milyen a kommunikáció, de akkor, amikor már hétfőnként vagy szerdánként van tanfolyamunk, de már őket meglátom akár kedden a buliba, csütörtökön a buliba, és hogyha már egyre több embert látok, akkor tudom, hogy ők be fogják vonzani azt is, aki nem tudja még, hogy mi ez. Szerintem tánciskola szintjén a koronája az egésznek egy wellness hétvége, meg egy tánctábor. Ez a két olyan hely van, ahol hatalmas csoportok alakulhatnak ki. Szervezőként ezért teszünk is, hogy ez megtörténjen. Mert szerintem egyre inkább megy ki a divatból ez a klasszikus tánctábor, mint amin én egyébként felnőttem 10 éve. Mit értesz klasszikus tánctábor alatt? Azt, hogy tánciskola szervezi, és csak tánciskolás tanárok vesznek mondjuk részt rajta. Tehát nem egy fesztivál feelingben megy át, amikor külföldi oktatókkal, DJ-kkel, bármivel megyünk, hanem ténylegesen csak és kizárólag a tánciskolák képviselői vannak ott, a tanfolyami emberek vannak ott, és annak tényleg közösségépítés a célja. Régen el sem tudtam volna képzelni, hogy nem menjek el egy évben 3 ilyenre. Régen 2 wellness hétvégénk volt, meg egy nyári táborunk, eszembe nem jutott volna, hogy kihagyjam bármiért is ezt. Mert annyira sokat adott közösségileg, hogy ezért jártunk. Ezzel szemben a mai táborok mi az, amiben jobbak vagy többet tudnak nyújtani, hiszen ez elég erős hívószó, hogy nagyon erős közösségépítő szellemiségben zajlottak. Szerintem a mai táncosok közül nagyon kevesen ismerik, vagy éppen azt mondom, hogy értékelik ezt a fajta közösségmozgató részt. A Covid után nagyon érezhető az, hogy amit akkor elvettek az emberektől, hogy utazzanak, hogy fesztiválokra járjanak, vagy bármi, ez most felerősödik. És azokat az élményeket keresik a táncosok, amikor el tudnak menni már külföldre, tanulni akár a külföldi tanártól, de inkább azt mondom, hogy külföldi bulikon vegyenek részt, ahol más nációkkal bulizzanak, vagy bármi, és nincsen akkora tapasztalat abban, hogy egy ilyen tánciskolás tánctábor milyen lehetőséget, milyen élményt, milyen közösséget tud egyébként neki teremteni. Azért is kérdezem, mert én pontosan ilyen tánctáborokban nőttem föl. Az előbb említett Harmónia Táncklub egész elképesztő hangulatú táborokat csinált. Gyakorlatilag az egész fiatalságomat ez határozta meg, és pontosan azokért, amit elmondtál, a táncklub vezető elképesztő energiát és időt fordított arra, hogy közösséget kovácsoljon a táncosokból, és ettől volt euforikus élmény minden egyes nyári tábor és téli tábor. Ehhez képest, miközben én ugye részt vettem már All-Stars fesztiválokon, és van egy képem arról, hogy hasonlóan működhetnek a külföldi fesztiválok is, mégiscsak azt gondolom, hogy ez két teljesen különböző esemény. Nehezen tudsz egyébként labdába rúgni úgy, hogy ha van egy nagy esemény, ahova elhívnak 8 tanárt külföldről, meg 4 DJ-t, meg ott van 1000 ember, és oda megy egy táncos, és úristen élménykavalkád van, de 3 héttel később meg egy idézőjelesen mondom, egy kis mangóplázs, ami már nem is annyira kicsi, azért a 200-300 fővel már nem mondhatnám kicsinek, ami viszont nem fesztivál feelinget ad, hanem sokkal inkább közösségi élményt és a tánciskolák találkozását. És anyagilag sem fogsz tudni versenyt fölvenni, nem azért, mert drágább vagy olcsóbb vagy bármi, hanem mert nem fér bele a kettő, és ott van még az idő. Nem mindenki tud elmenni 2-szer egy hétre a nyáron táncos eseményre úgy, hogy lehet, hogy ő még elmenne családdal vagy bárkivel. De amikor én kezdtem el táncolni, akkor az volt, hogy tánciskolákon belül volt minden. Nálunk az őszi meg a tavaszi tábor az igazából a wellness hétvége volt, péntektől vasárnapig 2 éjszaka, ugyanúgy, mint ahogy most, napközben órák, este pedig bulik. Plusz az egyhetes tábor, de az tényleg egy hét. Hétfőtől vasárnapig, minden nap órák, minden nap buli, heti 2-szer délutáni strandfoci, strandröpi, kinti játékok, ténylegesen egy tánctábor feeling volt. Ezt valamiért most már nem tudod megcsinálni. Hogy miért, azt nem tudom, de egyre kevesebb ember tud eljönni mondjuk egy hétre, anyagilag is azért megterhelő, ezt én aláírom, viszont az is benne van, és ebben biztos vagyok, hogy kevés ember érzi, vagy tudja azt, bocsánat, így fogalmazom, hogy milyen közösségépítés van egyébként mögött, és hogy mit nyer ezzel, azon kívül, hogy most elmegyek egy kikenái órára, ad-e nekem azt tényleg annyit, hogy azt válasszam, ahelyett, hogy lemegyek a beach partira, ott vannak a haverok, és egy hosszú hétvégét eltöltök úgy, hogy közösséget építek. Fesztiválon szerintem sokkal nehezebb ezt megcsinálni. A fesztiválokra mindjárt ki fogunk térni. Nekem van egy kérdésem, abból kiindulva, amit én láttam magam körül. Visszatérve ezekre a társastáncos táborokra, a nagyon nagy különbség azok között az emberek között, akik oda jártak, és azok között az emberek között, akik között ma bacsatázom,
az az életkor. Sokkal könnyebb volt mozgósítani akár egy-egy hétre, vagy 2 hétre, mert volt tánciskolás tábor és versenytáncos tábor, és nagyon sokszor végigcsináltuk az egészet, 10-20 éves embereket, akik a nyári szünetüket töltötték éppen. Ezzel szemben én azt látom, hogy a bacsata világában, főleg mondjuk így a 30-as korosztály, plusz-minusz nyilván 10 vagy akár több év vesz részt, ezek viszont javarészt családos emberek, akiknek munkájuk van, akiknek szabadságot kell kivenniük, az alapvető élethelyzete más az embereknek. Nem tudom, hogy például az a korszak, amiről te beszéltél a 2000-es évek elején, amikor még inkább ezek a táborok voltak, hogy jellemezhető demográfiailag, milyen korúak voltak akkor az emberek? 40 éves átlag. 40 éves átlag életkor volt. Az akkori szalszás közösség inkább tényleg ez a 30-as, 40-es, 50-es korosztály volt, és volt mellette elvétve 1-2 tizenéves, tehát tizenéves is inkább azért jött, mert apa-anya is ott van. Valószínű most azért nem működik egyébként annyira, mert a social media felületekkel nagyon ki van nyitva az élménytárház. Plusz lehetőséged is 4-szer annyi van. Elmész Barcelonába, és van ott egy évben 8 nagy fesztivál. Azért régen ilyen nem volt. 15-20 évvel ezelőtt nem voltak ilyenek. Nem volt ilyen lehetőséged ennyire könnyedén elmenni bárhova is. Sokkal nagyobb értéke volt ennek a lokális dolognak, de félretés ne esik. Nem rossz dolog egyébként a fesztivál, mert élménybe baromi sokat ad. És szerintem a fesztiválra kimenő emberek, hogyha beszélnek egymással, és kialakítanak egy közös csetet, hogy figyelj, én is itt vagyok, gyere, akkor találkozzunk, menjünk együtt a buliba, hiába nem egy tánciskola, akkor ez is egyébként lehet jó közösségformáló. Sőt, ez is szinte ugyanaz. Csak azt mondom, hogy lehetőség terén, meg eredményesség terén szerintem a tánciskolás táboroknak sokkal nagyobb ereje van a közösségformálást tekintve. Ebben egészen biztos vagyok. Az érdekes a számomra a fesztiválokban, hogy miközben funkcionálisan valóban ezek a nyári táborok azok, amik tudnak közösséget formálni abban az értelemben, hogy valóban kialakul egy működő, egymást ismerő emberekből álló közösség, mégiscsak amikor egy nemzetközi fesztiválon vagyunk, nekem legalábbis ez a meggyőződésem vagy a benyomásom, azt érzem, hogy egy közösség tagja vagyok. Akkor is, hogyha nem jelöljük be egymást, nem ismerkedünk össze. Egyszerűen az a tény, hogy együtt hullámzunk ezzel a tömeggel egyik teremből a másikba, vagy együtt érkezünk az adott socialnak megfelelő dresszkódban, ad egy közösségi érzést, miközben ténylegesen a szó eredeti értelmében nem alakul ki közösség. Igen, pont ez a kérdés, hogy mit nevezünk közösségnek. Mikor érzem azt, hogy a közösségnek a része vagyok? Neked ugye már az is azt jelentő közösségét építesz, hogy ott vagy, amit most mondtál, hogy a fellépő csapatoknak szurkolsz, hogy beállsz az animációkra, és ugyanazt csinálod, mint a többiek, elvisz egy közösség. Ez így van. Én úgy fogalmaznék, hogy ez ad egy közösségi érzést. Az egy másik kérdés, hogy valóban van egy közösség az érzésem mögött, de minden esetre valamiféle ilyen eufória van, és azt gondolom, hogy ez megjelenik nem csak abban, ahogy viselkedünk, hanem abban is, ahogy veszük a mindenféle pólókat. Én hozzátartoztam ahhoz a közösséghez, én ott voltam azon a fesztiválon. Az, amit mondasz, felszínes. Nagyon. Nekem az nem jelent közösséget abban az értelmében, amiről szerintem beszéltünk, vagy beszélünk eddig, vagy amit kéne jelenteni ennek az egésznek. Igen, alapvetően engem ez izgat a legjobban, hogy miért érzem magam közösségben, amikor elmegyek egy socialre, holott nincs az a közösség, amely engem befogadott, amely engem megismer, amelyet én megismerek, hanem egyszerűen csak egy csapatember vagyunk, akik ugyanazt a hobbit űzzük, és borzasztóan élvezzük egymás közelségét, és azt, hogy ezt együtt csináljuk. Ez számomra egy nagyon érdekes pszichológiai jelenség. Nem tudom ezt másképp leírni. Tudod, milyen lehet egyébként ezt így megélni? Olyan, mint most itt a nyelvet fogom fölhozni, hogy sehol máshol nem beszélnek magyarul a világon, csak Magyarországon. De spanyolként, amikor elmész több spanyolajkú országba, akkor úgy érzed, hogy még mindig otthon vagy egy kicsit. Mert a nyelv az közös. A tánc egy kicsit hasonló lehet ehhez szerintem. Hogy amiatt érzed magadat a közösség részének, mert ugyanazt a nyelvet beszéled, ami a tánc maga. Ez a nagyon nagy fegyver ebben az egészben, hogyha valaki azt kérdezi, hogy miért kell táncolni, vagy miért akarsz táncolni, hogy ez miért jó. Nem, a nyelven is valami ilyesmi lehet, nem? Abszolút, én ezt nagyon élesen meg is élem, nem tudom erről mennyiszer volt szó, én Venezuelában születtem, ám a családom egyik fele legalábbis Chilében él, és amikor én odautazom, van egy ilyen kettős érzés, hogy én Chiléhez sehogy se tartozom, nem éltem ott, nem része a kultúrámnak a chilei kultúra, ám mégis Latin-Amerikába térek vissza, és ez valahol meg mégis ugyanaz, nem Venezuela, de már Latin-Amerika, más spanyolul beszélünk, valamilyen szempontból ide tartozom, és aztán amikor hazajövök, és akár csak átrepülök a Gibraltár fölött, akkor azt érzem, hogy jaj, de jó, hazaértem, ez már Európa. Itt lezuhan a repülő, akkor már otthon haltam meg.
Pedig szerintem nagyon-nagyon igazad van ebben, hogy hasonló dolog működik a táncban, és ráadásul ez kihat szerintem arra, ahogy megéljük az egyes embereket is. Egy másik bacsatásra úgy tekintek, mint aki hozzánk tartozik, egy csapatban játszik. A család része, nem? Pontosan, a család része. És éppen ezért pozitívabban tekintek rá, nyitottabban tekintek rá, ha odalép hozzám egy socialon, egy fesztiválon valaki, és segítséget kér, az a világ legtermészetesebb dolga. Nyilván, ha az utcán segítséget kérnek tőlem, akkor is adott esetben segítek, de egészen más hozzáállással, mint mondjuk egy ilyenfajta pseudoközösségben, vagy nem tudom, minek nevezzem, látszatközösségben. És éppen ezért Igen. én is biztonságban érzem magam, hiszen tudom, hogy, ahogy mondtad az előbb, családban vagyok, ha bármi történik velem, itt vigyázni fognak rám. Olyan emberek vesznek körül, akiket egyáltalán nem ismerek, közünk nincs egymáshoz, még az is lehet, hogy egyáltalán nem lenne szimpatikus, ha beszélgetnénk 5 percig, de ha bármi történik velem, tudom, hogy majd gondoskodik rólam, segíteni próbál, vagy legalábbis van egy ilyen benyomásom, ez egyáltalán nem biztos, hogy megfelel a valóságnak, de minden esetre az érzés, az ez. És ezt nevezem én közösségi érzésnek. Igen, és ez az a dolog, amit szerintem sokan vagy még nem éreznek, vagy nem tudják elképzelni, hogy milyen lesz. Vagy éppen kezdő tanfolyamra járok, és akkor nem is tudom, hogy mibe csöppentem bele, hogy ez mennyivel több rétű, mint hogy én most egy rompodalántét elkezdek táncolni. És szerintem a legérdekesebb az egészben az, és ugye visszatérve arra a kérdésedre, hogy mikor érzem, hogy egy tanfolyami csoportból lesz egy jó közösség, hogyha úgy járnak vissza órákra gyakorolni, hogy látom, hogy tényleg gyakorlás van mögötte, és az, hogy akár segíteni a másikat. Lehet, hogy ez ilyen naív gondolkodás, de hogy minél gyorsabban gyere föl arra a szintre, hogy megéld, hogy emögött van több is. Mert hogy ez egy olyan jó közösség. Nagyon érdekes, hogy ezt mondtad, mert én is éppen valami ilyesmire akartam reflektálni. Nekem az a benyomásom, hogy amíg az ember kezdő, addig azt gondolja, hogy ciki kezdőnek lenni. És aztán elér egy bizonyos szintet, amikor már úgy nagyjából mondjuk azt, hogy elégedett a saját tudásával, de minden esetre már ott tart, hogy látja az új kezdőket, és látja, hogy egyáltalán nincs baj azzal, hogy ők kezdők. És akkor kezd el talán segíteni nekik, mert ő már tudja azt, hogy igen, én is átmentem ezen a fázison, ez egy nyitott és pozitív gondolkodású csapat, amivel mindenki belefér, és ezért segítek a többieknek. Ez nagyjából az a jelenség, amit te leírtál. És egyébként nátok annak idején volt-e ilyenfajta közösségépítés, akár csak táncon kívüli programok szervezése, vagy csak összejönnek közösség, és akkor fölkészülnek, vagy előkészülnek egy-egy ilyen bulira vagy órára? Ez régebben nátok meg volt? Nálunk a Harmónia Táncklubban ez abszolút megvolt. 2 különböző szinten is. Az egyik, amit már említettem, hogy a táncklub vezető Székely Attila, ő nagyon tudatosan építette a közösséget. Nincs rálátásom arra, hogy a társastánc világában általánosságban mennyire jellemzőek ezek a táborok. Azt tudom, hogy a Harmónia Táncklub a mai napig szervezi ezeket a táborokat, és ugyanolyan kiválóan működnek. Aha, hozzáteszem, ott az átlag életkor nem változott az évek során. Nagyjából ugyanolyan korú emberek járnak továbbra is a Harmónia Táncklubba. Az inkább ugye fiatalokat, kamaszokat szólított meg, gondolom akkor is már. Igen, abszolút. És a másik, visszatérve a kérdésedre, ez volt az első szintje a közösségépítésnek. És azt gondolom, hogy ez gördülhetett tovább, mert igen, nagyon sok táncon kívüli tevékenység indult el önszerveződően ebben a nagyon nagy csapatban az évek során. Mindig kialakultak társaságok, amelyek között volt némi fluktuáció, változtak, megszűntek, újak jöttek létre, de elkezdtek az emberek így találkozgatni. Nem is feltétlenül így, hogy buli előtt bemelegítünk, mert a társastáncos bulik ennél ártatlanabbak voltak nálunk, de minden esetre az, hogy összegyűlni, programot szervezni. Mondok egy egyszerű példát, amikor jött a locsolkodás ideje, hiába volt egy locsoló buli nálunk, ahol így is úgy is összegyűltünk mindannyian, mindig voltak lányok, akik itt csapatostul egy-egy házban összegyűltek, és úgy várták a fiúkat, akik szintén csapatostul mentek locsolni. Édes Úgyhogy... szívem, édesem, de aranyos sztori. Mennyire fura ezt elképzelni most, hogy nem is tudom, hogy ilyen, mert oké, ilyen húsvéti kezdeményezés nálunk is van a mi kis BCH-s csapatunkban, ugye itt a taxisokkal, tanárokkal, de hogy fura elképzelni, hogy van, aki ilyeneket szervez. Az életkori sajátosságokon kívül volt még egy tényező, ami szerintem ezt nagyon segíti, és inkább jelen időben beszélek, mert valahogy nekem az az érzésem, hogy a Harmónia továbbra is így működik. Mégpedig az, hogy a Harmónia az jellemzően egy bizonyos területen működött. Ja, ami értem. azt jelentette nemes egyszerűséggel, hogy közel laktunk egymáshoz. Úgyhogy ez biztos, hogy szintén sokat segített. Aha. Hát igen, de azért, amiről ugye beszélünk, az apropója ugye ennek a témának ugye, hogy azt az oldalt tudod mondani, amikor gyerekként, kiskamasztként, vagy már fiatal felnőttként voltál ennek ugye tagja. Nehéz nyilván párhuzamot vonni a mostani szituációval, amikor is ugye már azért a 20-as vége, a 30-as, 40-es korosztálynak a
közösségépítéséről beszélünk. Sokkal inkább van ez a fajta alapozás a buli előtt, dumáljunk egy kicsit, menjünk el via ferrátázni, menjünk el gokartozni, csak üljünk be egy moziba, tehát egy picit más most egyébként ennek a dinamikája, de tök jó lenne, hogyha ezt vissza lehetne valamilyen formában hozni, legalább csak annyi, hogy egy ilyen tánctábor keretében az emberek tényleg megismerkedjenek azzal, hogy ez mennyire jó dolog volt, és mennyire hasznos és érték az egész a közösséget tekintve. Óriási érték, mert volt harmóniások, gyakorlatilag életünk végig azok maradunk, és valamilyen szinten kapcsolatban maradunk, de valóban egyszerűen a kor előre haladtával sajnos megváltoznak a prioritások. Munka van, szigorúan kiosztott szabadnapok, család van, gyereket el kell helyezni, és a többi, és a többi. Egyre nehezebbé válik. Igen, tánctanárként egyébként ezzel nehéz egy kicsit megbirkózni, hogy évente kétszer, vagy 2 évente, vagy nem is tudom, olyan szinten cserélődik a banda. Ennek van előnye is, hogy ez is tart fitten, mentálisan, hogy mindig új emberekkel ismerkedik meg a tanára vagy iskolavezető, de pont ez a hátulütője is, hogy tényleg 2-3-4 évente cserélődik az egész közösség. És ezzel olyan nehéz megbarátkozni, vagy ezt így kezelni, hogy tényleg ennyire gyorsan kipörögnek. Ami egyébként egy teljesen normális dolog, hogy ezért egy hobbit 3-4 év az nagyon nagy idő most. Ez nem egy foci, vagy nem egy tenisz, vagy nem tudom, bármi sporttevékenység, amit tényleg űzöl több éven keresztül, hanem ez egy olyan hobbi, amit lett pont a feleségedet találod meg, akkor már közös életet akartok tervezni, vagy éppen ezáltal mész ki olyan helyre külföldre, ami megtetszik, és akkor ott ragadsz kint. Tehát egy csomó olyan elágazás van a táncos világban, ami miatt ez az egész közösség, ez folyamatosan cserélődik, és ez a fluktuáció, ez nagyon, nagyon szépen meg lehet egyébként figyelni. Pont ezt teszi szerintem egyébként nagyon vonzóvá, ha meg tudod ezt látni benne, vagy van elég türelmed arra, hogy kivárd, ameddig ez veled is megtörténik. Az egy érdekes kérdés, hogy mennyire érzem meg, hogy nekem ez ezt fogja adni az elején, amikor még csak járok az órákra, és ott van egy csomó más ember, akiknek az arcát szép lassan megismerem, de vége van az órának, és mindenki elszéled és hazamegy, és nem találkozunk egy hétig, hogy egyszer, hogyha már elmegyek socialokra, akár egy másik tánciskolának a buliára, és összetalálkozom a saját iskolámnak a tagjaival, akkor lesz egy ilyenfajta összetartozás. Szerintem itt jön be az a téma, amit az elején kérdeztél, hogy van-e a tanárnak ebben szerepe? És szerintem itt jön a szerepe. És nem azt mondom, hogy az összes tanárnak szerintem ott kell lennie, és neki kell szerveznie ilyeneket, de igenis figyelnie kell arra, hogy informálja a táncosokat arról, hogy egyébként mi szervezünk ilyet a hétvégére, ha gondolod, gyere és csatlakozz hozzánk. Vagy ugye volt ilyen nátok is ugye decemberben a kis csoporttal, hogy elmentetek egyet vacsizni az év utolsó óráján, vagy iskola szintjén is csinálunk évnyitókat, évzárókat, hogy az emberek érezzék a közösséget, és ezért viszont a tanárnak is van nagyon nagy felelőssége, hogy akkor ezt megismertesse a másikkal, és elmondja a csoportnak, hogy figyeljetek, nem vagytok egyébként egyedül, gyertek itt a közösség. Tehát igazából összegezve így a témát, a táncnak, mint olyannak összekötő szerepe van. Lehet ezt a táncot fölfogni úgy is, hogy eljövök egy héten egyszer, és akkor van egy programom, jól érzem magam, megtanulom a bacsotát, és pont. Tehát van egy héten egy darab órám, amivel magammal foglalkozok igazából. Ez az egyik szegmense. A másik pedig az, hogy eljövök, és megadom a lehetőségét annak, hogy ebből még akár bármi is lehet. És nem állok meg a heti 1 óránál, hanem megérzem a vibe-ot, megérzem az energiát, picikét bátrabb vagyok, beírok a csoportba, verbuválok valamit, vagy csak csatlakozom valamihez. Tehát ez megint csak hozzáállás és mentalitás kérdése is. De azt kell, hogy mondjuk, hogy látván több év után, hogy mi tud ebből kisülni, csak azt tudjuk mondani mindenkinek, hogy csináljátok és próbáljátok, mert meg fogod látni ennek a szépségét a tánc mellett, hogy mégis mit ad neked, amire nem is gondoltál volna. Én ezzel abszolút egyetértek. Nem csak mozdulatokat, nem csak lépéseket, technikát tanulunk, hanem újfajta életformát és újfajta társasági életet is ki tudunk építeni, ami azért nagyon sokat tud adni. Úgyhogy mi azt gondoljuk, hogy ezek azok a pontok, amik szerintünk meghatározzák a tánc melletti közösségi élményt. Ezeket látjuk mi abból, ahogyan mi felnőttünk, abból, amiben mi benne voltunk, és abból, ahogy most tevékenykedünk. Úgyhogy reméljük, hogy ezzel nektek is segítettünk, egy picit közelebb kerülni ahhoz, hogy ez mélyen igazából mit is fog vonni maga után, hogyha még ezt nem tapasztaltad meg. Hogyha pedig igen, akkor viszont törekedj arra, hogy ez maradjon is meg, mert nagyon sokat fognak ez jelenteni sok év múlva, és ki tudja, hogy kit ismersz meg, milyen barátságra teszel szert, sose lehet tudni.
Járj nyitott szemmel, bátran menjél oda közösségekhez, nyugodtan, befogadók. Ha elég bátor vagy, akkor tényleg van helyed ebben az egész világban, és meg fogod találni magadnak a számításidat. És én borzasztóan kíváncsi vagyok arra, hogy mások hogyan élik meg ezeket az eseményeket, mennyire élik meg ezt a közösségi érzést. Nagyon sokszor szoktak odajönni hozzám emberek, és beszélgetnek velem erről a podcast sorozatról. Biztatok mindenkit arra, hogy ugyanezt tegye meg kommentekben is, mert akkor el tudunk kezdeni beszélgetni ezekről a dolgokról, és szerintem ezek nagyon izgalmas gondolatok, amiket megosztotok velem, és amikről tudunk majd beszélgetni itt kommentekben, és adott esetben egy következő podcast adásban is. Így van, úgyhogy köszönjük szépen azt, hogy minket hallgatotok újfent, ne felejts el feliratkozni Spotify-on, illetve YouTube-on, és akkor jövünk tovább a következő fejezetünkkel. Sziasztok! Így van. Sziasztok!